Sziasztok! Szóval én vagyok Ági, ő pedig Zsolka. Igen, Dorina. Ez az első videónk, szóval egy kicsit idegesek vagyunk. Főleg ő. Nem ide. Ez a videó egy kihívás lesz. A 7 másodperces kihívás. 10 kérdést írtunk össze, mind a ketten 10-10 kérdés, amit egymásnak fogunk feltenni, és 7 másodperc alatt kell megcsinálnunk. Szóval kezdjük is Ja, kezdjük is előről. De jó! És miért nem mondtad, hogy kezdjük is? Mert az olyan milyen, na. De viszont ezt meg kell nézni, hogy hogy jött össze. Nem úgy. Béna. Béla. Béna. Na. Béna. Mehet? Béna. De hülye? Mehet? Igen. Ezt nem tudom megcsinálni. Kinyúlt. Na. Na. De. Na. De. Sámpi, leütlek a sűrömmel. Az az enyém. Na, szóval? Szóval. Én azt nem tudom. Tuti benne lesz. Mi a szar van? Na, mindig újra. Kapcsolat ki. Kicsit közelebb. Hogy emlék legyen. Közelebb. Jó. Várj. Kicsit arrébb. Nem úgy. Jó, hogy jó lesz. Lejjebb is hajtottad volna, de mindegy. Úgy, ügyes. Kekszed neked. Csak süti van. Azt is kaphatsz. Megám Dudler. Kész? Nem. Jó. Pedig finom, szerintem. Na, hajcsi. Az finom mindig. Na. 1, 2. Aj. 1. Aj. 2. És mit csinálsz? Elmozdítottad. Sziasztok! Nem jó, mert az elején rád néztem. Hát így nem jó. Na, még egyszer. De komolyan. De nem olyan egyszerű, hogy mi. For this one